Balcagerdő nevében is üdvözlünk titeket. A mai estén három részletére itt nem úgytetek. Gyenge Anikó, az Erdélyi Kormánykorának oktatója, és akkor Ártos Gárdia egyik munkatársa, Jókiti András, FFS tagunk, a Rotterdamski Mondanát testvér, és Pálcai Tamás, ugyancsak FFS tag. És köszönjük, hogy eljöttetek, és tiédtek a szót. Üdvözlünk mindenkit ma este, és azt gondolom, hogy nem olyan nagy baj, hogy már nem vetíteni fogunk és képeket nézegetni, mert kell egy ilyen alkalom is. Fotósok számára kis felvilágosító összejövetel beszélgetés arról, hogy milyen jogaink is vannak nekünk, mint fotósoknak, akkor, hogyha szerzőként gondolunk magunkra, hiszen szerzőként kell magunkra gondolni, abban a pillanatban, hogy létrehozunk egy fotóművészeti alkotást, onnantól kezdve minket szerzői jogok illetnek meg. És ennek a jogi területnek a dzsungelébe kapunk majd ma egy kis betekintést. Gyenge Anikó segítségével, aki PhD büszke birtokosa, és a PhD-t is szerzői témába írta, tehát oda-vissza kívülről belülről ismeri a témát. És Pálcai Tamás segítségével, aki pedig az áldozat, az illusztráció ma este, aki egy olyan fotós társunk, akivel bizony megesett egy olyan eset, hogy jogsértő módon használták fel egy alkotását. A célunk az pedig az, hogy Tamás történetének a segítségével, az ő moderálásommal és Anikó szakértelmének a felhasználásával egy ilyen illusztratív és interaktív képet adunk arról, hogy milyen jogai is vannak a fotósnak, mint szerzőnek, és ezeket hogyan lehet gyakorolni, illetve hogyha ezeket megsértik, akkor ezeket hogyan lehet érvényesíteni. Remélem, hogy nem vállalkozunk túl sokra. Nem tudom, hogy mennyi az időkeretünk erre, pár mennyi. Ameddig lesznek itt velünk szemben emberek, addig mi tudunk erről beszélni. Szerintem az a legegyszerűbb, hogyha elkezdjük Tamás történetével, és adott esetben lehet, hogy meg fogom állítani a történetet, és megpróbálok valami kis jogi hátteret vittyenteni hozzá ahhoz, amit hallunk. Tamás, mi történt? Mennyire kezdünk az hát, a képkészítésem körülményeiről nem kell most beszélni. Arról van szó, tehát, hogy van már egy fotóművészeti alkotásunk, ami részt vett egy pályázaton. Így van ez volt az együttlét fotópályázat, ez ahhoz kapcsolódó kiállítás a Kossuth téren és az Európai Parlamentben. Akkor arra pályáztam pár anyaggal, kiválasztottak egy pár fényképet, és megvolt a kiállítás, nem voltam itthon, úgyhogy nem is a Brüsszeliről nem is értesültem, azt nem tudtam megnézni, pedig közel voltam hozzá, mert Hollandiában laktam akkor, a budapesti megnyitójáról meg lecsúsztam, nem voltam még itthon is, tehát valamikor április elején kaptam egy e-mailt, meg a Soros Magyar Elnökség kulturális programjainak a koordinátorától, hogy a parlament elnökének, a kabinetfőnökének, a Kövér László kabinetfőnökének nagyon tetszik a Trágyadon című alkotáson, és hogy azt szeretné az irodája falán nézegetni. És hogy hozzájárulok el, hogy készítsenek erről egy másolatot. És akkor válaszoltam nekik, hogy hát nagyon örülök, oda-vissza vagyok. Itt megálltunk. Igen. Lehet, hogy jobb lesz, úgyhogy ha rögtön meg is állunk, a történet fog folytatódni, lehet, hogy egy kicsit izgalmasabb is az alak. Fenntartjuk a feszültséget. Tehát arról van szó, hogy Tamás itt egy fotóművészeti alkotásnak a szerzője. Mit jelent ez, hogy szerző, és milyen, egyrészt mi kell ahhoz, hogy valaki egy fotóművészeti alkotás szerzője minősüljön, és a fotóművészeti alkotás szerzője mi legyen, másrészt pedig milyen típusú jogai vannak egy szerzőnek? Okay. Akkor gyakorlatilag a szerzői jogi órát az elejétől kell kezdeni. Beszéljünk akkor először arról, hogy mi is a szerzői, ugye a szerzői törvény egy monopól jellegű rendelkezési jogot ad annak a személynek, aki a művet létrehozta. Emiatt aztán fontos azt tette, hogy melyek azok a szellemi teljesítmények, szellemi alkotások,
amelyeken ez a monopóljog fennállhat. A monopóljog az ugye az, ami a jogosultját jogosítja, mindenki más pedig arra kötelez, hogy ezt a monopóljogot tiszteletben tartsa, senki más nem tudja felhasználni a művet annak a személynek az engedélye nélkül, aki ennek a jogosultságnak a birtokosa. Nyilvánvaló, hogy nem lenne túl szerencsés az, hogyha a nagymamáról készült egyszerű portréfotó is szerzői jogi védelem alá kerülne. Ezért a szerzői jog egy kicsit magasabb szintű szellemi és fizikai tevékenységet követelnek ahhoz, hogy egyáltalán azon a képen szerzői jog keletkezzen. A törvény úgy fogalmaz, hogy a szerző szellemi tevékenységéből fakadó egyéni eredeti jellegűnek kell lennie annak az alkotásnak, ami szerzői jogi védelemre, tehát erre a monopól jogra érdemes lesz. Ez tehát azt jelenti, hogyha egyszerűen a fotók esetében a valóságnak egy ilyen naturalista leképezéséről van szó, kicsit félre fogalmazok, mert szakértők ülnek a teremben, én nem fotózom. Próbálom pontosan elmondani azt, hogy mi az, ami a jogi terminológia szerint nem minősülhet szerzői alkotásnak. Tehát, hogyha tényleg arról van szó, hogy egy akár sablonszerű beállításban, tudom én, egy személyigazolvány képet fotóz valaki, akkor abban semmi egyéni eredeti nincs, mindenkit ugyanúgy fotóznak le, ugyanabban a beállításban, ugyanabban a megvilágítással is talán. Tehát ezek a képek, ezek nem állnak szerzői jogi védelem alatt, mert nem ütik meg azt a szintet, amit a szerzői jogi törvény megkövetel. De egyéni eredeti jellegű számtalan szempontból lehet egy fotó, ahogy egy más alkotás is. Lehet a beállítás, lehet a témaválasztás, lehet a megvilágítás, tehát az előhívása a képnek. Szóval nagyon sokféle módon, és hát önök vagy ti tudjátok a legjobban, hogy mennyiféleképpen lehet játszani a fényképezés különböző technikáival ahhoz, hogy az embernek a személyisége abban az alkotásban tükröződjön. Tehát hogyha ez megvan, és ezért azt gondolom, hogy ebben az alkotásban nem csak a címválasztás miatt, de a mögöttes gondolat, meg annak a tényleges megfogalmazása miatt is biztosan lehet mondani, hogy tükröződött a szerző személyiségének egyéni eredeti jellege. Tehát volt egy olyan lenyomata az ő gondolatainak, ami senki más által nem lett volna létrehozható, vagy legalábbis nem pontosan ugyanúgy. Tehát ez a szerzői kritériuma. Ki lehet a szerző ehhez képest? Magyar szerzői jog, ahogy azt hiszem, hogy a világban a legtöbb szerzői jog alapvetően azt mondja, hogy az a szerző, tehát azt a személyt illeti ez a monopóljog, aki a művet létrehozta. A magyar jog, meg általában az európai szerzői jogok annyira is megszorítóak, hogy azt mondják, hogy más nem is lehet. Tehát csak a természetes személy, csak az ember, aki megfesti a képet, aki megírja a regényt, aki megrendez egy filmet, stb. Ő lehet a szerző, tehát nem az, aki a megbízást adja rá, nem a munkáltató a szerző, hanem mindig az a személy, akinek a személyisége tükröződik is az alkotásban. Most főszabály szerint ehhez a természetes személyhez, az emberhez, a természetes személy az azt hiszem, hogy jogi fogalom, és még a joghallgatók sem mindig tudják, hogy az mindig az embert jelentkezik, inkább majd igyekszem az ember szót használni, de hogy ebből valamiféle zavar legyen. Szóval általában az embert illetik azok a jogosultságok, amik ezt a monopolszerű rendelkezést kitöltik. A szerzőnek általában vannak személyes jellegű jogai, személyhez fűződő jogai, amelyek azt a célt szolgálják, szoktuk ezt mondani, hogy a morális elismerése a szerzőnek biztosított legyen. Ilyen az, hogy követelheti azt, hogy a művön tüntessék fel a nevét. Ilyen az, hogy ő döntheti el, hogy mikor, milyen formában, milyen keretek között hozza nyilvánosságra a művét. Ő döntheti el, hogy
adott esetben visszavonja-e a művet a közönségtől. És a negyedik személyhez fűződő jog az talán ebből a szempontból a legfontosabb, aminek a sérelme egyébként már ebben az esetben nem fordult elő, de előfordul. Más esetekben az integritás védelme, tehát ugye az alkotás egységét ne lehessen megbontani, jogosulatlanul, engedély nélkül egy szobornak ne lehessen letörni a kezét, egy zeneműből ne lehessen kivágni részeket, vagy egy filmünk közé ne lehessen 5 percenként reklámot tenni. Szóval például ilyen... Egy fotoművészeti alkotás ne lehessen más kivágásban kiállítani, hogy azt a szerző elkészítette. Szóval ezek a szerzőnek a személyhez fűződő jogai, és vannak az úgynevezett vagyoni jogai, amelyek pedig azt biztosítják számára, ez legalábbis a tantétel, hogy ha a műve sikeres a közönség körében, és ez valamilyen módon anyagi formában is kifejeződik, akkor ő ebből a sikerből részesülni tudjon. Ezt a jog úgy próbálja biztosítani, hogy számára tartja fenn a mű összes felhasználásának engedélyezésére vonatkozó jogot, tehát ő dönthet minden esetben, hogy felhasználható-e más által a művek, avagy sem. Abban az esetben, hogyha egy képzőművészeti alkotást, egy fotoművészeti alkotást használnak fel, akkor a legjellemzőbb felhasználási módok között mindenképpen meg kell említeni a többszörözést. Ugye az nem feltétlenül ugyanaz, mint a másolás, de mondjuk azt, hogy többszörözés egy tágabb kategória, amiben a másolás mindig beletartozik. Ide tartozik még a többszörözött példányoknak a terjesztése, ez mindig a fizikai hordozóknak a terjesztését jelenti. Aztán ide tartozik a nyilvános előadás, ennek mondjuk a képző és fotoművészeti alkotások esetében egy sajátos megvalósulási formája, ugye a kiállítás joga, de ide tartozik a nyilvánossághoz közvetítés, mindenféle műszaki eszközök által a sugárzás, a kódolt, a műholdas, a kódolt műholdas, a vezetékes, és ennek számtalan variációja, meg az internetes hozzáférhetővé tétel is. Egyet hagytam ki, a terjesztésen belül ilyen aljogosultság, a bérbeadás, meg ennek egy speciális változata. Igen, ezek már nem is annyira jelentőek, szóval... Most igen, szakítanak félbe. Fantasztikus, ez pont úgy működik, ahogy elképzeltem. Tehát van egy szerző, akinek van egy szerzői műve, és valaki szeretné ezt a szerzői művet többszörözni annak érdekében, hogy a saját irodáján falán kirakhassa. Ez nyilvánvalóan nem kiállítást jelent. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy az amikor a felsorolt felhasználási módok közül ő a többszörözés jogát szeretné gyakorolni. És a többszörözés jogának a gyakorlásához pedig, mint ahogy azt hallhattuk, Tamás monopól jogán keresztül vezet az út, tehát Tamástól kell felhasználási engedélyt, illetve licenciát kérnie arra, hogy ez megvalósulhasson. Hogyan folytatódik a történet? Ezt megkértek e-mailbe. Kaptam egy e-mailt, hogy azt használom, mondtam én. Nem, nekünk mondtad. De a közönségnek mondtam. Ja, de, hogy szeretné az irodája felállni. Igen, és válaszoltam nekik, hogy nagyon örülök, meg megtisztelve érzem magam felkéréstől, és hogy hozzájárulok a többszörözéshez. Hozzájárulok a többszörözéshez a következő feltételekkel, és akkor leírtam, hogy a képeimet sorszámozom, limitálom, szabott méretben van, én szeretném odaadni nekik a nagyítást, és áruk is van, ugye, tehát a kisebb méretnek meg volt az áruk, tehát leírtam, hogy 24-36 cm-es méretben van itt nagyításon 70 ezer forint plusz áfa, és 30-40 centis méretben pedig 100 ezer forint plusz áfa. Most mik ezek a feltételek, amikor szó van? Ezek egy körvonalazódó felhasználási szerződésnek a szerződéses kitételei. Tehát ugye, hogy ezt mondom én, mert... Mert te is tudod. Én is tudom.
Tehát ugye arról van szó, hogy a felhasználásra való engedélynek a megadása az egy szerződéses viszony keretkeztet, tehát egy felhasználási szerződés, egy licenciós szerződést kell kötnie a szerzőnek és a felhasználónak. Ebben a felhasználási szerződésben kell rögzíteni azokat a feltételeket, amik alapján a felhasználás megtörténik. Ennek a felhasználásnak mindenféle paraméterét ebben a szerződésben kell rögzíteni. Hány példányban, milyen méretben, milyen nyilvánossági körrel, milyen földrajzi területen lehet történni a felhasználás. Tehát nem is akarok most belemenni ennek a részleteibe, mert annyira sokféle dolgot lehet egy felhasználási szerződésben rögzíteni, és ennek nyilvánvalóan az ellentételezése elsődlegesen a szerzőnek fizetendő díj. Na most a Tamás pedig nyilvánvalóan az ő általa érvényesíteni kívánt, vagy a szerződésben foglalni kívánt feltételeket közölte az illetővel, amit hogyha ők elfogadnak, akkor létrejöhetett volna egy felhasználási szerződés, és akkor mindenki boldog lett volna a történet végén. De nem itt történt. Hanem úgy történt, hogy nem válaszoltak el semmit. Két hétig beálltam. Két hét után írtam egy e-mailt, amiben megkérdeztem, hogy légy szíves, egy igen vagy egy nem választ írjatok, egyik sem fog fájni, de hogy szeretném is lezárni ezt a dolgot valamilyen szépen. Akkor másnap válaszolt nekem ez a hölgy, hogy nagyon sajnálják, de a költségvetés nehéz helyzetére való tekintettel nem áll módjukban ilyen összeget kifizetni a fényképet, tehát nem tudják megvásárolni, tisztában vannak vele, hogy az általam kért árak korrektnek tekinthetőek, tehát megfelelnek a nagyjából piaci elvallom, hogy mondjam ezt. És hogy a kabinet főnök úr optikája is rosszul lenné ki magát, hogyha ők most erre pénzt költenének. Válaszoltam, hogy... Mi is ez irányban tényleg nem jött létre a szerződés. Kicsit szomorú voltam, hogy nagyon, hogy nem lesz pénzem, ugye nem tudom értékesíteni a fényképemet, és megírtam nekik, hogy hát megértem, én is tudom, hogy milyen nehéz helyzetben van Magyarország. És hát ez van. Tehát akkor lezártnak tekintem a dolgot. Ezek után, ez volt április elején, vagy közepén, és május elején jöttem haza, mert a Majomanóházban volt egy kiállításom, és pár napom egy heten volt rá, hogy megszervezzem a nagyításokat, elkészítsük keretezés, stb. Ott a laborban, ahogy nézegettük, előkerültek a fényképek weboldalam, és akkor a laborosok, tehát a kollégák szóltak, hogy hát erről a fényképről, tárgyalatból van szó, pár hete készítettünk kettő nagyítást a parlamentben. Lehet, hogy nem mondták, hogy a parlamentben, csak nekem leesett, hogy honnan rákérdeztem, hogy a parlamentben. Igen, igen. És hát akkor ezek után nekem leesett, hogy hiába írtam meg, és ők hiába írták, hogy nem tudják sajnos kifizetni, mert nincsen pénzük. De valahogy arra mégis volt pénzük, ugye, hogy kettő darab másolatot készítettünk, és így én ehhez nem járultam hozzá. Na de hát akkor mi történt? Lehet, hogy a kabinet főnök úr valamilyen szabad felhasználásnak tekintette ennek a fotónak a többszörözését? Minősülhet-e ez egyáltalán például magáncélú másolásnak? Hiszen ő csak azt szerette volna, hogy a szobája, az irodáján falán ezt nézegethesse. Hát igen, ez a trükk ebben az egész sztoriban egyébként, hogy ez még alakulhatott volna úgy is, hogy Tamás nem tudta volna érvényesíteni a szerzői jogait, mert hogy valójában tényleg van egy olyan kivételes lehetőség, amikor valaki egy fotót anélkül többszörözhet, hogy a szerzőnek ehhez a hozzájárulását kellene adnia, és nem is kell érte jogdíjat fizetni. Ugye vannak a szerzőjogi törvényben ezek az úgynevezett szabad felhasználások, amelyek hát különböző társadalmi érdekekből kivannak véve a szerző engedélyezési joga alól. Például oktatási célra lehet szabadon felhasználni ünnepeket, vagy nemzeti ünnepeken szabadon elő lehet adni portárszerelműveket is anélkül, hogy a szerző engedélye kellene hozzá.
vagy amatőr színjátszó csoportok előadhatnak a szerző engedélye nélkül bizonyos többletfeltételekkel, színpadi műveket. Könyvtárak digitalizálhatják a folyóiratokat például. Szóval számos olyan szabály van, amiket nem kell különösebben elemezni az említésükből is, azért azt jól érezzük szerintem mindannyian, hogy mi az a mögöttük megbúvó általános társadalmi érdek, ami felülírja a szerzőnek ezt az előbb-előbb taglalt engedélyezési jogát. Van egy ilyen szabad felhasználású többszörözések tekintetében is. A törvénynek a 35. paragrafus első bekezdése, azt mondja, hogy magáncélra a szerzői művek szabadon többszörözhetők, természetes személy által szabadon többszörözhető, tehát az ember szabadon többszörözheti. A kérdés az az, hogy minél nősor magáncélra. Nos, hogyha a felhasználó arra szeretné használni a fényképet, hogy otthon a saját hálószobájában, vagy a nappaliában, vagy bárhol, tehát a magán környezetében kiteszi a falra, vagy lefotózza a telefonjával és rámenti a számítógépre és háttérképként használja, kb. Ezeket most hirtelen kitalálni, mint magáncélú felhasználási fotónak. Szóval, hogyha ezt csinálná az alkotással, akkor ahhoz egyáltalán semmilyen felhasználási engedély nem kellene, és nem kellett volna kifizetni azt a 70.000 plusz árpát, vagy a 100.000 plusz árpát sem. Hát igen, de hogy a parlamentben egyik iroda sem minősül magántérnek, ugye? Még akkor sem, hogyha oda egyébként csak a konkrét jogosult személy léphet be, ezek nyilvános tereknek minősülnek, ebből fakadóan pedig az ott kihelyezett alkotások sem tekinthetők olyannak, mint amelyeket bárki is magáncélra használna, az egy nyilvános tér, és ebből fakadóan ez egy nyilvános jellegű felhasználás, meg még ráadásul a középületről is beszélünk, ami meg eleve kizárja azt, hogy magántevékenység folyjon hivatalosan legalábbis. Hát, azért van ennek egy másik gondolata is, tehát azt gondolom, hogy ez akkor él, amit mondasz, hogy bár. Tehát ez nem azt jelenti, hogy valaki bemegy egy fotó nagyító helyre, és azt mondja, hogy hadd nézzem már neked, milyen negatívok vannak nálatok, mert van, amit a hálószobámban én nem választanék magáncélra. Persze. Természetesen jogszerűen kell a birtokába jutni egy olyan műpéldánynak, amit én aztán többszörözök. Tehát itt még csak nem is erről volt szó, itt arról volt szó, hogy a szerző tudta nélkül egy olyan műről készítettek másolatot, vagyis többlet példányokat, ami egyébként nem volt jogszerűen az ő birtokukban. Tehát ez többsebből is vérzik ez a történet. Az egyik az, amit az Anikó mondott, a másik pedig az, hogy itt nem volt egy olyan példány az ő birtokukban, amit ők jogszerűen nem másoltak. Illetve, bocsánat, közben szóval az a kérdés, hogy hol jutott a birtokuk olyan példány, amiről aztán tudtak másolatot készíteni. Hát a negatívot volt a szalomban, nem? Vagy nem, hanem feltétlenül. Ja, egy minőségű feltétlenül. Igen. Mert ugye Fotoklik szervezte ezt a pályázatot. Igen. Ja. És tőlem, és ehhez kapcsolódik majd egy kérdés, és csak nem tudom, hogy most. Persze, egyébként lehet, tehát interaktív. Tehát ugye Fotoklik szervezte a pályázatot egy olyan szerződéssel, hogy a szervező, a parlamentnek át kell adnunk minden nagy felbontású példányt. Ők bekérték azokat a példányokat, amiket jónak láttak, könyvet szerkesztettek, kiállítást szerkesztettek, tehát párhuzamosan ment több folyamat. És csak azokat a bekérték, amik nekik kellettek. És így került át a parlamenthez ez a nagy felbontású példány. Nem mindegyik került át, nálam meg volt minden, meg is van, de a Tamásét... Nyilvánvaló egyébként, hogy aki egy pályázaton indul, akkor a pályázati feltételekben foglaltakat azzal, hogy indul, elfogadja. Tehát ha a pályázati feltételek között volt olyan, hogy ők azt ilyen, olyan vagy olyan célra felhasználhatják, akkor az gyakorlatilag egy előzetesen megadott engedélynek minősül. De az nyilvánvalóan nem volt a pályázati feltételek között, hogy akinek tetszik, az az iroda falára készíthet egy másolatot. Amit András mondott az előbb, ahhoz azért egy dolgot hozzátennék, hogy azt mondta, hogy jogszerűen kell a példány birtokába jutni. Ez a kisebbségi tudományos vélemény, amit egyébként én osztok, szóval nem azt szeretném mondani, hogy ő nem jót mondott,
hanem vannak olyanok is, akik azt mondják, hogy teljesen mindegy, hogy a forrás milyen. A másolat az, ha magáncélra történik, az minden körülmények legális. Ezt soha senki nem próbálta még ki bíróságon, tehát ezt nem tudjuk, hogy mi lenne a bírói következtetés ebben a kérdésben. De az is lehet, hogy végül nem azt mondaná a bíróság, amit mi mondunk, hogy ha nem jogszerűen jutott valaki a forráshoz, akkor is szabad felhasználás alá esik. De az mindenképp igaz, hogy ha ő fogta volna ezt a nagy felbontású példányt, és elviszi a nyomdába, és azt mondja, hogy csináljanak belőle nekem kettőt, nem történik meg ez a véletlen, hogy te pont oda mész be, és pont elszólja valaki magát, hanem hazaviszi és kirakja a nappaliában, akkor arra valószínűleg soha senki nem jött volna rá. És pont ez a lényege is a magáncélú felhasználásra vonatkozó szabad felhasználásnak, hogy ne kelljen turkálni senkinek az otthonában, ne kelljen megnézni azt, hogy mi van a CD-n, mi van a DVD-n, mi van a számítógép lemezén, hanem azt csinálhassa mindenki szabadon. Hiszen azért azt is látni kell, hogy a fotósok, fotóművészek nyilván önmagukat, mint szerzőket tekintik elsősorban, de hát a fotósok, fotóművészek más jellegű tevékenységük során felhasználnak, minősülnek, és rengeteg olyan dolgot csinálunk, lemásoljuk egy haverunknak a CD-jét, töltögetünk bizonyos dolgokat az internetről, stb. Ahol, hogyha ez a magáncélú másolásra vonatkozó szabad felhasználás nem lenne, akkor mondjuk elég nagy baj, hogy lehetnének elég sokan. Tehát ennek ez a másik oldala, hogy azért a szerzőjog az nem kizárólag a fotóművészeti alkotásokat, hanem más sokat is. Mi történt ezután? Rájött, hogy a laborban mondták, hogy mi történt. Hát utána leesett, hogy valamit, tehát hogy nem tudom tőle, megkértek engedélyt, én megadtam a feltételeket, hogy nem fogadták el, mégis megcsinálták a nagyítást. Ezért hát elkezdett járni a fejem, nem kellett sokat zakatoljanak a kerekek, hogy rájöjjek, hogy hát én egyszerűen fogalmazom, hogy lehet, hogy ezt a képet tőlem ellopták. Nem tudom ezt. És gondoltam, hogy rákérdezek, hogy történhetett ez, tehát írtam egy e-mailt a hölgynek, akivel mégis lezártuk a levelezést, hogy miben örültem annak, hogy úgymond ráutam a magatartással, mégis megcsináltam a másolatokat, bár szomorú vagyok, hogy tudtam nélkül, de hát írják meg, hogy milyen címre számlázzak, és kiszámlázom, de adják nekem vissza azokat a másolatokat, amiket ők készítettek az engedélyem nélkül, és én cserébe, amikor visszakapom ezeket a másolatokat, akkor én viszem nekik azt a méretet, amelyiket ők választják, amelyikre van pénzük, hogy kifizessék, mert ezek szerint úgy tűnik, hogy mégiscsak van rá pénzük, legalábbis a nyomtatásra biztos, hogy van. És amikor én megkapom az illegális képeket, akkor odaadom nekik a rendes kópiákat, plusz hogy fizessenek ki. És akkor nem válaszoltak erre semmit. Közben dolgoztam, tehát készítettem a kiállításra a fényképeket a képkeretezőnél. Amikor egyszer meglátogattam a képkeretezőt, akkor véletlenül egy halom, egy kupac fényképet találtam, és véletlenül pont a tetején volt az én a két darab trágyadom. Úgyhogy hát így lefényképeztem, most megkérdeztem őket, hogy szabad-e képet készítenem erről, a telefonon megcsináltam, és megkérdeztem őket, hogy hát ez így mit keresít, vagy mi lesz ezzel. A kupac fényképe, még mások fényképe is voltak, gondolom a pályázatot, vagy nem tudom, de több fénykép voltam, csak az én két fényképem ott, és a képkeretezőnél elmondták, hogy hát a parlamentben lesznek, nem tudom, valami lesz, valamilyen rendezvény, az ÁF körül a pályázatnak a szponzorai kapják úgymond ajándékba, hogy segítették ezt a kiállítást, meg a hozzá kapcsolódó események létrejötték. Mondtam, jó, rendben van, akkor visszamentem a laborba, hogy állítsam be a monitoron a képeket. Közben megérkezett a képkeretezőből, megérkeztek a fényképek, meg a keretek, a
paszportumát arra rányomtatták mindenkinek a nevét és egy logót, a pályázatnak a logóját. Tehát úgy keretezték be, hogy a paszportumot látta volt a együttéknek a logója és mindenkinek a neve volt képzik. Legalább az egyik személyhez fűződő jogot nem sérült. Így van. Ennek én akkor nem tudtam, hogy most örüljek ennek, vagy ne örüljek neki, vagy mit csináljak vele. De akkor már kapcsolatban voltam, szerintem talán még az Andrissal is, meg egy ismerősömmel, aki szerzőjogra szakosodott, jogász, még kettő másik jogi végzettség ismerősömmel. És akkor fogalmaztunk egy levelet, amiben kicsit komolyabban kérdeztem, hogy így, mi ez az egész történet, tehát miért találom én meg, mit fognak vele csinálni, miért kérték az engedélyemet, hogyha aztán később úgy is ignorálták, úgyhogy... Amikor jelentkezem. Igen, csak azért, hogy akkor kövessük ezt jogilag, és ugye az történt, hogy most már nem csak többszörözik a képet engedély nélkül, hanem azzal, hogyha azt nem csak ez a nevezük felhasználóként, nem csak ő felhasználóként szeretné a saját szobája falára kitenni, hanem ezt még ajándékba oda szeretnék adni másoknak, akkor már nem csak a többszörözési jogot sértik meg, hanem a terjesztési jogot is, mert az azért már ez egy további szerzői jog a jogosultnak, és ráadásul ez is egy olyan jogosultság, ahol az nem számít, hogy ők ebből bármiféle anyagi hasznot remélnek-e, tehát hogy adásvétel útján juttatják el a pályázat szponzorainak jelen esetben a képet, hanem ingyen oda fogják nekik ajándékozni, mert ez is beletartozik a szerzőengedélyezési jogába. Értem. Ezt nekem ott mondták, tehát hogy ennek a valóság tartalma, hogy ezt nyilván nem mindegy. Mi most így van. Modellezzük a dolgot. Jó, hogy tegyük fel egy kérdés. Hogy viszonyul ez a terjesztésnek minősülő magatartása nyilvánosságra hozott a jogi tényével? Ez egy nagyon érdekes dolog, hogy a magyar jogban a nyilvánosságra hozott az egy személyhez fűződő jogosultság, és egyébként magát a nyilvánosságra hozatalt, az eleve úgy gyakorolja a szerző a legtöbb esetben, hogy valamiféle vagyoni jogát is gyakorolja, ugye egy könyv esetében az a megjelentetés, egy fotóművészeti alkotás esetében egy kiállítás lehet például. Tehát ez a kettő, ez általában összefügg. A nyilvánosságra hozatalt az a személyhez fűződő jogot, tehát az egyszer lehet gyakorolni, mert az azt jelenti, hogy megmutatja a közönségnek az alkotó az alkotását, és a nyilvánosságra hozatalnak ezeket a különböző technikáit, amiket pedig a vagyoni jogok értelmeznek a jogrendszerében, azokat meg többször is lehet, de hát a nyilvánosságra hozatal az egyszer történik meg. A nyilvánossághoz közvetítés az viszont sokszor, mert a közönség egyes szegmenseihez majd aztán különféle módokon jut el az alkotás. Nem tudom, hogy válaszoltam a kérdést. Ha valakinek van közöménykérdés. Én teljesen úgy érzem, hogy kimaradt egy fontos részlete a történetnek. Lehet, hogy ebben előbb az egészet, azt nem szeretném. Volt egy szerző, vagy hát, hogy hívjuk ezt a pályázati feltételét. Igen, nem, igen. Amit kiszerünk, vagy elfogadunk. Szóval azzal, hogy pályázol, azzal elfogadod ezeket a feltételeket. Így van, ez egy nagy kérdés, hogy abban mi szerepelt. Tehát általában ugye itt úgy van, hogy egy ilyen szabad felhasználási jog van vele foglalva, vagy hát az a pályázat kiírója, hogy szabadon használhatja. Hát mi akkor ezt annak idején megnéztük, most én nem tanultam meg kívülről a pályázatot, de megnéztük a Tamással, és hát a irodafal az biztosan nem szerepel benne. Az, hogy a pályázat céljaira, annak a promóciójára, az azzal kapcsolatos katalógusokban való felhasználása, ilyesmire kiterjed a felhasználási jog, ez nyilvánvaló. Hogy a szponzoroknak való odaajándékozás, ez most ebbe beleesik, vagy nem, hát ehhez elemezni kéne a pályázatot. Arra emlékszek még, hogy kiírták, hogy a díjazott alkotásokat használhatják ezekre a célokra, például ajándékozásra. Nem emlékszek szóval, hogy írták, de gyakorlatilag
a díjazott fényképeket körülbelül bármire használhatják, mert én úgy említett, hogy nagyjából ez volt a pályázati feltétel. Azt hiszem, hogy egyébként ez a pályázati gyakorlat, hogy azoknál az alkotásoknál kívánja megszerezni a felhasználó gyakorlatilag a teljes felhasználási jogosultságot mindenféle felhasználásra, amiket aztán fizet és az összes többinél meg, mivel azt feltételezzük, hogy azokra végül is nem lesz szüksége, hogy felesleges neki megszerezni a jogokat is. De még hogyha egyébként az is van benne a szerződésben, hogy, vagy a pályázatban, hogy a pályázati anyag benyújtásával a szerző vállalja azt, hogy az összes jogot átadja ez a pályázat kiírójára, azt is a szerzőjogi törvény szabályai szerint kell értelmezni. És hogyha ilyen új szabály van, akár egy konkrét szerződésben, akár csak egy pályázati írásban, akkor is azt kell megnézni, hogy mi a célja annak a konkrét szerződésnek, vagy a konkrét pályázatnak. Például, hogyha egy könyvkiadó ír ki egy regény írásra pályázatot, nem annyira életszerű, de akár még ez is előfordulhat, akkor, és az van a pályázati kiírásban, hogy megszerzi a felhasználási jogokat, akkor az biztos, hogy nem fog kiterjedni a megfilmesítés jogára. Mert hogy az a pályázat, az a könyvről szólt, és, tehát a könyvkiadásról szólt. És ebben az esetben is a pályázat céljaira való felhasználás az, ami belefoglalható egy ilyen gumiszabályozásba, de az biztos, hogy nem, hogy ő hazavihesse, vagy ő a saját szobája falára feltehesse, mert az nem ebbe a körbe tartozik. Egyébként általában ezek a pályázati kiírások eléggé mondjanak szoktak fogalmazni, pontatlanul és szerzőjogi törvény ellenesen. Sokszor szoktak ilyeneket írni, hogy minden szerzőjogot megszereznek a kiírók, meg ilyesmi. Ez nyilvánvalóan nem is lehetséges, hiszen a szerzőjogi törvény kizárja, hogy a személyhez fűző jogokat egyáltalán nem lehet előíteni, a vagyoni jogokat sem lehet főszabály szerint előíteni, egy-két kivétel van a szerzőjogi törvényben, ahol mégis lehet. Fotók nem tartoznak ide, hogy ebben most ne is lehet. Hát meg kifejezetten azért van a törvényben is ez a szabály, hogy még hogyha ilyen nagyon tág engedélyt adnak, akkor is azt úgy kell értelmezni, hogy lehetőség szerint a legmegszorítóbban. Mert a jogalkotó tudja azt, hogy a felhasználók általában nagyon éhesek. És inkább többet akarnak kapni, mint amennyire valójában szükségük van. Tegyük fel, hogy nagyon fontos a szerződést, én ezzel elfogadok, hogy aláírom, hogy ebben küldök, és mondjuk azt írja, hogy szabadon felhasználhatja a pályázat kiírója a képemet. Mondjuk így szól, akkor az hol vannak a határok? Vagy? Hát ott vannak a határok, hogy miről szólt a pályázat. Hogy milyen körben lehetett arra számítani, hogy az alkotás felhasználásra került. Például ebben az esetben benne volt az, hogy lesz egy kiállítás a Magyarországi Ülésben, lesz egy kiállítás az Európai Parlamentben, talán még az is benne volt, hogy egy könyvet fognak kiadni, vagy felhasználják a Soros Elnökség különböző programokat. Tehát ami a pályázat céljához szorosan kötődik. Nyilván vannak határesetek, de az azt hiszem, hogy azért jól érzékelhető, hogy a kabinetfőnök irodájának a fala az nem tartozik a pályázat. De mondjuk van olyan eset, amikor értékesítették a pályázatra lehetett képemet. Adott esetben lehetséges, meg még azt is el tudom képzelni, hogy ez a fajta promóció, hogy a szponzoroknak készítenek néhány képből néhány másolatot, az még beletartozik a pályázatba. Ugye az, hogy mi jogsértő cselekmény és mi nem, az ugye nem kizárólag a törvény rendelkezésétől függ, hanem az adott szerződéses viszonyoktól is lehet. Itt most ebben az esetben, ha benne volt, hogy csak a díjazottakat lehet ilyen olyan célra felhasználni, akkor ez jogsértő volt. Ha meg az volt benne, hogy bármelyik művet, a nem díjazottakat is, akkor ez a része a dolognak nem volt jogsértő. Ez nyilván, tehát ezt az adott ügynek a körülmények fényében lehet elbírálni, hogyha a keretkezik. Válaszoltam is rá közben, igen, hogy egy pályázat kiírása kapcsán mennyire mondat kapnak rá mindenféle szerzői jogokról, de válaszoltam is, hogy nem, mert ez... Szerzői jogokról nem tudnak elmondatni, felhasználási jogokat tudnak szerezni. Tehát nem történhet, hogy ők lesznek a szerzőjogi jogosultak azért, mert én benyújtottam egy pályázatot. És ez nem is lemondás. A lemondás az azt jelenti, hogy én azt mondom, hogy nem kérek szerzői jogokat. Köszönöm szépen.
de azzal, hogy én lemondok a jogaimról, az nem azt jelenti, hogy más megszerezte azokat. Amiről te beszélsz, az a jogoknak a teljes körű átengedése más számára. Adott esetben az országgyűlés számára, vagy bármelyik pályázat kiíró számára. Ezt, hogy mindent odaadj neki, ezt próbálja úgy kizárni a törvény, hogy azt mondja, hogy konkrét felhasználási módokra, konkrét feltételekkel lehet csak felhasználási engedélyt adni. Az egész szerzői jogot, mint olyat, azt nem lehet átruházni másra. Azt szerintem, hogy ilyen esetben van egy különbség ahhoz, hogy valaki díjazott, vagy csak felállogatják. Mondjuk felállognak 20 embert, akinek az emberből könyvel elkészül, de mondjuk 3 ember nyer első, második, harmadik díjat, azoknak más a jogot. Hogy az ő képei felhasználására más a felhasználó jogban, mint aki csak felállogatnak, és nem kap semmit. Ami a joguk, az teljességgel ugyanaz. Az a kérdés, hogy ebből a jogból mi az, amit ők átadnak a felhasználó számára, a könyvkiadója számára. Például a pályázat kiírója számára. Hogyha a pályázat kiírója az volt, hogy ők csak és kizárólag azoktól a szerzőtől szeretnének felhasználási jogokat kapni, akik egyébként majd pénzdíjban, vagy nem tudom én milyen díjazásban részesülnek, akkor csak azok a jogok szálltak el. Ettől függetlenül meg lehet azt tenni, hogy ha csak 3 díjazott volt, de 20 fotóművésznek a képeit szeretnék felhasználni egy könyvhöz, hogy akkor azt a 17 maradék szerzőt külön megkeresik, és a pályázattól teljesen függetlenül kötnek velük felhasználási szerződést, amiben belefoglalják azt, hogy akkor ennek a könyvnek a céljaira fel fogják használni a fotókat. Tehát nincs ez kizárva, csak azt nem fogja letenni a pályázat. Szeretném visszaadni neked a szót, ott tartunk, hogy a hölgy nem válaszol. Igen, közben annyit ott még eszembe, hogy ennek a pályázatnak a honlapján kerestem a szponzorokat, de nem találtam, legyen is feltételtem. Oké. Igen, tehát nem válaszolt. Hát megfogalmaztam egy komoly levelet, hogy miért nem válaszol, megkérdeztem. Bocsánat, ez azért lehet jelentős, ha nincs szponzor, akkor akár még ők is jogsértők lehetnek, mert aki a jogsértő módon elvállított példányt birtokolja, az is szerző jogsértést követel, zárójel. Sokasodnak el, gondolsz mit is lehet, szóval... A lényeg az, hogy nem jött létre ez az üzlet, viszont kiderült számomra. Igen, megírtam aranyosan, tehát igyekeztem nem goromba lenni, nem pont az, hogy végülis én tök örülök, hogy először nem akarták, aztán úgy tűnik, hogy mégis akarják ezt a dolgot. Tehát igazából ez nekem jó, még akkor is, ha nem úriember módjára intézik, vagy... De oké, és én örülök ennek. És akkor ezek után sem válaszoltak rá, akkor megkérdeztem, hogy úgy érzem, hogy megérdemlek egy gyors választ, de nem hiszem, hogy ezen heteket kéne ülni, hogy valamit írjon. Plusz elkértem még ennek a kabinetfőnök úrnak az e-mail címét, hogy ugye tudjam neki is elküldeni, ha már végig az ő irodájáról van szó, meg az ő nevéről. Ezért ne csak az alkalmazottjával beszéljek, hanem személyesen vele, és úgy éreztem, hogy most már annyira közel van neki is a dologhoz, hogy neki is biztos, hogy kéne értesülnie tőlem a történetekről. Erre kaptam egy olyan választ, hogy a kabinetfőnök úr éppen külföldön tartózkodik, és majd nem tudom mikor, pár hét múlva fog hazaérkezni, és utána tud foglalkozni az ügyel. És akkor mondtam, hogy... Tehát akkor mondtam neki, akkor visszaválaszoltam, hogy én ezt nem tudom megverni, nem is érzem úgy, hogy ezt meg kéne vernem. Nekem is dolgom van, én is megyek vissza külföldre. Szeretném, hogy ezt valahogy kultúráltan meg tudjuk beszélni, mi történt. És erre nem kaptam választ, úgyhogy akkor kezdtem el megfogalmazni egy nyilvános levelet, amit elküldtem a sajtóba, Magyarországra, lefordítottam angolra, külföldre is elküldtem.
és mégis innentől kezdve, tehát másnap elküldtem, mondjuk csütörtökön este, és péntek reggel, hát akkor írtak, foglalkoztak ezzel a csatában. Tamás nyilvánosságot választotta a helyet, vagy a jogérvényesítésnek a hagyományosabb útjaira tért volna rá. Na de mi van akkor, hogyha nem az a fontos a fotósnak, hogy a világ értesüljön fájdalmáról és az őt ért méltánytalanságról, még hogyha azért is teszi ezt, hogy szóba álljanak vele azok, akik úgy tűnik, hogy nem akarnak vele szóba állni, hanem úgy dönt, hogy bírói útra tereli a dolgot. Hát nehéz az országgyűlésbe terelni. Azt hiszem, szóval lehet, hogy az azért nehéz lett volna. De ilyen esetben az a bevett eljárás, hogy akkor fogunk egy ügyvédet, és aztán bepereljük a jogsértőt. Minimum polgári úton, de hogyha durva helyzet van, akkor büntető jogi út is igénybe vehető. Még egy ilyen klasszikus esetben, amikor nincs országhatáron átoló tevékenység, akkor a vámi szankciók azok talán kihagyhatók. De hogyha egy polgári ügy van, akkor ugye klasszikus felállásban van egy felperes, szerintem az esetben Tamás lett volna, és van egy alperes, aki meg hát ki tudja képet az országgyűlés, vagy a kabinetfőnök, vagy a titkárnő, valaki. Ettől az esettől eltekintve ilyen helyzetekben lehet kérni azt, hogy állapítsa meg a bírósága a jogsértés megtörténtét. Ez egy egyszerű ténykérdés, értelmezik a szerzőjogi törvényt, és hogyha nem kértek engedélyt a felhasználáshoz, de kellett volna, akkor megállapítja a bírósága a jogsértést. Lehet kérni azt, hogy a felhasználót kötelezzék arra, hogy a jogsértést hagyja abba. Például, hogyha folyamatosan nyomták volna a fotókat, akkor egy ilyen eltiltást lehet volna kérni. Aztán lehet kérni a gazdagodás megtérítését abban az esetben, hogyha például a felhasználó valamiféle bevétel is szertett a fényképekből, például árusítja ezeket a képeket. Lehet az kérni. Az előre visszatérítési körében az elmaradt jogi díjatban lehet kérni? Az elmaradt jogi díjat azt kétféleképpen is lehet kérni, igen, vagy a kártérítés körében, amikor bizonyítható az, hogy a felhasználó felhúzatlanul járt el, illetve lehet kérni a gazdagodás megtérítése körében is. Tehát fordítva mondanám, a minimum összeg, amit lehet kérni egy perben, az az elmaradt jogi összege. Tehát azon felül is lehet jogot érvényesíteni, és akár kártérítést kérni, akár gazdagodás megtérítését kérni, de az, amennyi a jogdíj lett volna, azt minimálisan érvényesítheti. Lehet kérni adatszolgáltatást is arról, hogy milyen volumen volt a jogsértés, ami nyilván szorosan összefügg azzal, hogy aztán a végén az ember mennyi pénzt akar kérni. És adatszolgáltatást azt ráadásul nem csak a felhasználótól lehet kérni, hanem minden a felhasználásban közreműködő személytől is. Itt adott esetben a nyomdát is lehetett volna köteleztetni arra, hogy ő mondja meg azt, hogy az adott fotóból hány példány készült nála, ami azt mondja, hogy egy kulcsfontosságú elem lehet a végeredmény szempontjából, és akkor a már említett kártérítés, ami az igények királya, ahogy úgy tetszik, de hát ehhez ahhoz, hogy kártérítést meg lehessen állapítani, ahhoz azért azt is bizonyítani kell, hogy az felruhatóan keletkezett, tehát a felhasználó az nem úgy járt el, hogy ez az adott helyzetben általában elvárható. Mivel az elmúlt fél órában arról beszéltünk, hogy mi az adott helyzetben általában elvárható, ezért most itt tudjuk azt, hogy ez a felhasználó nem feltétlenül úgy járt el, ahogy ez elvárható lett volna. Úgyhogy itt valószínűleg még a kártérítési igény is
megállapítása kerülhetett volna egy perben. És ezeken kívül még természetesen lehet kérni a jogsértő példának megsemmisítését is, lehet kérni adott esetben, hogyha személyhez fűződő jog is sérült, akkor elégtételt, vagy akár a jogsértés megállapításának a nyilvánosságra hozatalát is. Egy kérdés. Ez lett volna a jogsértés tárgyának a megsemmisítés, mint szólt volna a tanács. Ja, hát akkor kitaláltam volna. Azt mindig a jogosult dönti el, hogy melyek azok az igények, amelyeket ő szeretne érvényesíteni, tehát neki nem feltétlenül kell ezeket kérnie, ebből az étlapból gyakorlatilag ő válogathat, és azt is megteheti, hogy csak annyit kér, hogy adják át neki a képeket, és adott esetben ő majd külön eldönti, hiszen azok a saját tanításai, hogy ő fog ezzel csinálni, megsemmisíti a maga, vagy megőrzi őket. Ez nyilvánvaló egyébként, hogy egy bíróság, egy polgári per, egy bíróság előtt az sok ideig eltartott, sokan húzódoznak is tőle, de esetre azt azért érdemes tudni, hogy ezek azok az igények, amikkel fel lehet lépni, ezek azok a szankciók, amiket lehet követelni egy bíróság előtt, és hogyha valaki kapcsolatba lép egy jogsértővel, mint öntudatos szerzői jogi jogosult, akkor nem azt mondom, hogy ezekkel lehet fenyegetőzni, de azért az tudatosítani lehet a másik félben, hogy tisztában vagyunk azzal, hogy ezek a jogaink, és ezekkel az igényekkel tudunk fellépni egy bíróság előtt. Ez általában az esetek nagy százalékában már ilyen esetekben hatékony szokott lenni, hogyha a másik fél azzal szembesül, hogy nem egy... Igen, tehát hogy komolyabban lehet lenni azért egy pert megelőző, vagy egy pert elkerülni kiváló egyeztetést, és adott esetben egyességre is lehet jutni. Mint ahogy itt végül is egy jövőzősen segítségével próbáltam ilyen nyilvánosság segítségével. De aztán tisztában voltam ezekkel, amikről most beszéltünk, és belefogalmaztam a levélbe, hogy hát ezért és ezért szeretném ezt tudni és a végére járni, mert hogy végülis ennek, amit ők csinálnak, akár jogi következménye is lehetnek, és hogyha esetleg nincsenek ezzel tisztában, vagy nem gondoltak erre, akkor jó sem lesz úgy ez is. De aztán a nyilvánosság katalizátora segítségével mégiscsak ahogy erről most itt a beszélgetés előtt értesültünk, csak megkerestek? Hát először úgy kerestek meg, hogy válaszoltak erre a nyílt levélre, amiben a magatartásomat rossz hiszeműnek minősítették, mert hogy az ő álláspontjuk szerint ők nem másolták le illegálisan a fényképet, hanem az jogosan őket illette meg, mert hogy én ezt elfogadtam a pályázati feltételekben ugye, mert hogy pályáztam, ezzel leírtam, és hogy ezért ők, mert hogy folyamatban volt egy tárgyalás, és hogy én nem tartottam azt tiszteletben, hogy folyamatban van a tárgyalás, tehát tiszteletlen voltam, nem is tudom, és annak ellenére, hogy még tárgyaltunk ugye, annak ellenére mondtam azt róluk, hogy ők ellopták ugye a fényképemet. És hogy ezért elzárkóznak attól, hogy megvásárolják, mert szándékukban áll, de elzárkóznak attól, hogy megvásárolják a fényképemet, és ezzel az ügyet lezártnak tekintik. Hát igen, volt egy ilyen kis nyilvánosság előtti csatározás, ez igaz. Igen. Ez nem annyira szerzői szempontból érdekes, de úgy egyébként nagyon érdekes. Hát nekem azért volt érdekes, mert hogy én abban majdnem biztos voltam, hogy a rossz hiszemű nem lehet a magatartásom, mert nem az, mert mégis nem hiszem, hogy... Tehát maximum azért volt rossz hiszemű a magatartás, hogy lefényképeztem egy trágyadombot. De hát az meg nem, hát itt nem tekinthető annak szóval. Nem a ennek a kis nyilvános dialógusnak a felháborító jövőtet, hogy jelentőséget akartam kisebbíteni, csak azért nem akartam ezen nagyon sokáig dolgozni, mert ez már ilyen elég tálkorizmatú polgári jogi kérdéseket vett fel, hogy most mi a rossz hiszemű és mi nem, és hogy egyébként ki becsül egy sértő és ki nem, tehát nem akarok most annyira ezen a beszélgetésen ebben lenni. Kérdés? Vannak nézők 11-en és felsorakoztattak itt 6 kérdést. Oh, fantasztikus. Lehet? Egy e-mailen történő megállapodás mennyire minősül szerződésnek? Lehet-e rá hivatkozni a bíróságon? Hát ez egy nagyon jó kérdés, mert hogy a szerzőjogi törvény alapján a fő szabály az, hogy a felhasználási szerződést írásban kell megkötni. És hogyha az írás
elektronikus úton történik, akkor csak abban az esetben tekinthető egyenértékűnek egy rendes papíron megfogalmazott saját kézzel aláírt szerződéssel, hogyha azt az elektronikus dokumentumot a felek elektronikus aláírással látják el. Magyar lakosság körében azt hiszem gyakorlatilag kimutathatatlan az a 100%, aki elektronikus aláírással bírna, és megmered kockáztatni, hogy a fotósok körében sem nagyobb ez az arány. Úgyhogy ez nem annyira életszerű szabály azokban az esetekben, amikor csak elektronikus kommunikáció van. A szerzőjogi törvény, ha jól emlékszem, akkor a 2006-os módosítás alkalmával vezetett be egy olyan szabály, miszerint nem kell írásban szerződést kötni, tehát írásos alatt az elektronikus esetben azt értik, hogy van elektronikus aláírás. Nem kell írásbeli szerződést kötni akkor, hogyha a felhasználás, az a szerződés alapjából szolgáló felhasználás, az is elektronikusan történik, tehát mondjuk egy online hozzáférhetővé tétel zajlik, és a felhasználást, az első felhasználást maga a szerző végzi. És ez nem az az eset. Ami azt jelenti, hogy ebben az esetben egy teljesen jogszerű, értelmezhető felhasználási szerződés, egy érvényes szerződés papír alapon kellett volna megkötni aláírva mindkét fél által. Abban az esetben, hogyha történt volna egy ténylegesen rekonstruálható szóbeli megállapodás, vagy az e-mailezésből ki lehetett volna hámozni azt, hogy itt van egy konszenzus a felek között, akkor egy polgári bíróság el tudott volna jutni arra, hogy hát ha klasszikus, szabályos felhasználási szerződés nem is jött létre, de azért van valamiféle szerződés a felek között, tehát van egy értelmezhető magánjogi megállapodás, amiben az egyiknek is van egy szolgáltatása, meg a másiknak is van egy szolgáltatása. A főszabály szerint ezt úgy kellett volna megkötni, hogy papíron és kézzel aláírva. Ez nem változott mostanában, mert az APEC is, az a rendőrség is elfogad, és egyre több cég elfogad olyan dokumentumot e-mailen, szkennelt, eredetiben aláírt, beszkennelt dokumentumot elfogadnak e-mailen a rendőrség is. Az más kérdés, hogy ők azt bizonyító erővel rendelkező dokumentumnak tekintik-e, mint hogy egyébként a szerződés létrejöve tette. Hiszen attól még, hogy a szkennelt dokumentumot elfogadnak e-mailen, attól még van egy alapkérdés a szkennelt dokumentumnak, amit beszkenneltek, az egy írásos dokumentum. A szerzőjogi törvény tekintetben nem változott 2006 óta, és talán nem is fog változni, de erről nem tudok. Ez egyébként nyilvánvalóan akkor bír csak jelentőséggel, hogyha tényleg bíróság elé kerül az ügy, és még ha bíróság elé is kerül az ügy, akkor is, amit Anika mondott, azért, hogyha egy valamilyen szerzős akarat megállapítható, akkor nincsen akkor a nagy baj. Az esetek nagy többségében nyilván a megállapodások nem úgy jönnek létre, ahogy annak a szerzői törvény alatt létre kéne jönni, de ha nincs jó vita, akkor ebben nyilvánvalóan nincsen probléma sem. A másik, hogy azok a bizonyos szponzorok, akik most léteztek vagy nem, megkapják az ajándékozott képet, de magáncélra használják fel, akkor ők nem mentesülnek? A törvény az azt mondja, hogy aki a jogellenesen létrehozott példányt birtokolja, az szerzői jogsértést követel, ugyanúgy, mint aki magát a jogellenesen létrehozott példányt elkészíti. Úgyhogy ebből a szempontból nincs különbség köztünk. Más kérdés az, hogy ezeket a szponzorokat be lehet-e azonosítani, vagy egyáltalán be lehet-e bizonyítani azt, hogy nálunk van egy ilyen kép, mert hogy valaki a saját konyhájában függeszti ki, hálószobájában, nappaliában, akkor azt senki nem fogja tudni számon kérni rajta. És magában az, hogy valaki, valaki jogsértést követ el, és azt, hogy milyen igényeket lehet vele szemben érvényesíteni, ez is két különböző kérdés. Hát nyilvánvalóan, hogyha nekik ez nem volt felruható, akkor azt lehetővé követeni, hogy adják vissza, vagy ezt kártérítés például tőlük nem lehet kérni, mivel ők gazdagodtak, semmi azért pénzfizetés, gazdagodás, nem lehet kérni. Tehát nyilvánvalóan velük szemben csak olyan jogkövetkezményeket lehet
érvényesíteni, ami azt célozza, hogy visszaálljon az állapot, amikor nem kapták volna ezt meg. Segítsek a Svennőkben, ami a szponzort, akkor ennél lehetnek figyelmesek a számot, tehát hogy mi a kollektor azzal visszadották ezt a dolgot, hogy őre nem tudnám. Vagy valószínűleg nem ügyettek oda, hogy emeljt a lopott képen. Kártérítést valószínűleg nem lehet fel a szemben megállapítani, mert hogy ahhoz az kell, hogy ő felrogató, akkor esel a jogsértés, tehát az adott helyzetben általában elvárható magatartást nem tanúsította. Nyilván ez, amit mondasz, hogy a szponzor az nem tudhatta azt, hogy ez nem jogszerűen került hozzá. Mindentől kezdve valószínűleg nem lehetne vele szemben megállapítani azt, hogy ő felrúghatóan viselkedett, tehát nem lehet kártérítés. Gyakorlatilag a válasz az ugyanaz, mint amit az András az előbb mondott, hogy bizonyos jogkövetkezményeket nem lehet vele szemben érvényesíteni, de vissza-vissza lehet tőle kérni.